hol nem, volt egy nyulacska. Bundára szürke, négy lába fürge, két füle hosszú, kurta a farka. Volt neki egy csöpp csengője, azzal járt sétálni erdőre. Ha azt a csengőt megrázta, csin-csin-csin, csengett az erdőn, csengett keresztbe hosszába. Egyszer a nyulacska sétálgatott, s hát egy rét közepén elfáradott. Ott állt egy kicsinke almafa, a fűbe lefeküdt alatta, aludni egy kicsikét. Almafa ágára felakasztotta, csin-csin-csin csengetjüjét. Aludt a nyulacska jó sokat. Fölébredt, hé, kutyamája, nem látott őkelme még olyat. Megnőtt a kisfa nagyra, legalább 7 araszra, csengője ott csengett fenn magasan, hiába ugrált érte, nem ért el sehogy. Hosszú fülkurta fart nyulacska, néz-néz, de magas a csengő, aztán elpityerdül bánatosan, kéri a fát, kérleli, vékonyka hangja esengő. Fácska, te kedves, hallod-e, pici csengőmet add ide, hogy egy vidámat csengessek, csengetyű szóra léphessek. De a fa így szól, nem adom, csak hilintázzon ágamon. Hosszú fülkurta farkom a keserves könnyeket hullat, s szalad négy fürge lábán, szalad a fa alól tova. Egy fejszére talál, annak így kunyorál. Fejszécske kedves, vágd ki a fát, ne sajnáld kérlek a komiszát, nem adja vissza csengőmet, azt a csudásan csengőset, hogy egy vidámat csengessek, csengetyű szóra léphessek. A fejsze így szól, nem vágom, felőlem a te csengettyűt hintászat, holtig az ágon. Hosszú fülkurta farkom a keserves könyhullatással szalad négy fürge lábán, szalad a fejszétől tova. Egy nagy kőre talál, annak így kunyorál. Kövecske kedves, csorbíts ki a fejszét, miért nem megy vágni a fát, a bestét, nem adja vissza csengőmet, azt a csudásan csengőset, hogy egy vidámat csengessek, csengetyű szóra léphessek. De a kő így szól. Nem! Nem, kedves, amúgy sem, hallod-e, a csengetyű szó nekem. Hosszú fülkurta farkom a könnyeit törülgeti, s szalad négy fürge lábán, szalad a kőtől tova. Egy gémes kútra talál, annak így kunyorál. Kutacska kedves, nyeld el a kövecskét, miért nem csúnyítja csorbára a fejszét? Fejsze miért nem vág fát, a csengettyűs ágát? Nem adja vissza csengőmet, azt a csudásan csengőset, hogy egy vidámat csengessek, csengetyű szóra léphessek. De a kút így szól, nem, a követ el nem nyelem, a te bolondos csengettyűt ugyan mi végre kell nekem? Hosszú fülkurta farkom a hüppöget egy kicsikét, s szalad négy fürge lábán, szalad a kút mellől tova. Egy emberre talál, annak így kunyorál. Ember, te kedves, a kutat merd ki, nem akar kérlek követ elnyelni, kő nem csorbít fejszét, fejsze fát nem vágja, fa nem adja csengőmet, azt a csudásan csengőset, hogy egy vidámat csengessek, csengettyű szóra léphessek. Az ember így szól, nem, a te csöpp csengettyüdért a kutat ki nem merem. Hosszú fülkurta farkom a pityereg egy sort magában, s szalad négy fürge lábán, szalad az embertől tova. Egy bikára talál, annak így kunyorál. Bika, te kedves, döfi az emberbe, kutat kimerni miért nincsen kedve? Kút nem nyel kövecskét, kő nem csorbít fejszét, fejsze nem vág fát, fa nem adja csengőmet, azt a csudásan csengőset, hogy egy vidámat csengessek, csengettyű szóra léphessek. Bika így szól, nem döföm, a te fáncsüngő csengettyűthöz nincs közöm. Hosszú fülkurta farkom a keserű könnyeit nyeli, szalad négy fürge lábán, szalad a bikától tova. Egy puli kutyát talál, annak így kunyorál. Kis puli, kedves, szaladj, bika farkába harapj, bika embert nem döföl, emberkutat nem merít, kút nem nyeli a követ, kőfejszét nem csorbítja, fejsze nem vágja a fát, fa nem adja csengőmet, azt a csudásan csengőset, hogy egy vidámat csengessek, csengettyű szóra léphessek. Hát az a puli, csöpp fekete, ugat egy akkorát, de milyen mekkorát, hogy ég fölszakad bele. Ugrik, ott a bika farka, nosz a kutyául harapja. Bika az ember után szarvával döföl csúnyán, ember a kutat meri, merítővödre teli, kút a követ nyeli, hopp, kőfejszét csorbítja, hopp. Fejsze vágja a fát, döngeti a komiszát, adja a csengőt a fa, nyújtja a nyúlnak maga.
hosszú fülkurta farkoma szalad a csengővel tova. Vidáman kalimpál csengője, azzal jár sétálni erdőre. Ha azt a csengőt megrázza, csin-csin-csin, csendül az erdőn, csendül keresztbe hosszába. Talán épp most is cseng, a nyulacska fülébe zeng.